Sziasztok! Szép estét kívánok, üdvözlök mindenkit! Ismét itt vagyunk, új hét, új streamek, kedd este van. A mai program pedig az, hogy folytatjuk, és hát meglátjuk, még lehet, hogy be is fejezzük a Resident Evil Village-et. Nincs már sok hátra, ugyan, de hát ez azért függ attól is, hogy hogyan haladunk. Kíváncsian várom minden esetre a befejezést. Úgyhogy én azt mondom, hogy csapjunk is bele. Ha minden úgy akarja. Okés. Na. Lássuk, hogy hol is tartottunk. Oké. Na, elvileg ott hagytuk abba, hogy itt vagyunk a Strongholdba, amit egyelőre még nem tudok, hogy pontosan mi lesz. Ez ugye elvileg Heisenbergnek a területe. Aztán majd meglátjuk. Hello, hello, stopsoros. Augusztus 22. Hú, hát ez jó kérdés. Nem kizárt. De most még ezt még hagyjuk függőbe. Az augusztusom eléggé kaotikus egyelőre. Meglátjuk, hogy alakul. De nem zárkózom el előle. Egyáltalán. Oké is. Hát figyelj csak. Szerintem augusztusban, de Discordon, mert augusztusban nem nagyon lesz stream. Szerintem augusztus elején olyan. Hát mit tudom én, hogy a második héten. Második hét elején akkor zaklathatsz. Talán akkor már többet tudok majd. Hát nem annyira. Jó. Az a baj, hogy nem nagyon van a nagyobb hatásfokú fegyverünk. Ammo. És vajon mennyi lövedék kell ebbe? Ó. Mondjuk ez alapvetően segíthet. Hova tűnt? Jó. Tessék. Oké. Na, mink van még? Elvileg van ilyenünk. Tessék. Oké. Okay.
Oké. Okay. Kicsit félelmetesebb volt, mint amilyen, amilyen lett végül. Jó, megoldottuk. Jó, sok lőszerbe került, de nem baj. Hát, nyilván meg kellett oldanunk. Sniper ammo, shotgun ammo. Oké. Kristály. Oké, megyünk tovább. Ó! Oh. A törzse. Torzó fleszk. Ez a gyereknek volt egy flashbackje. You're the real deal, Ethan. Well done. Quit hiding, asshole. I'm not letting you get out of this. Cool your jets. Just a little bit more and you're all wrapped up. I'll lend you a hand. So in exchange. In exchange what? First of all, come to me. Kristályok ott maradtak. Egyet fölvettem. See you, Ethan. De akkor lehet, hogy múl több is. God damn it. Take the flask to the altar. De ez akkor gondolom erre lesz. Egy tányér. Ez volt a treasure. De ez micsoda? És simán egy... Jó. Oké. Okay. Jó. Menjünk tovább. Jó, hogy megvan a gyereknek a negyedik darabja. Evel akkor megvan az összes. És akkor össze tudjuk illeszteni. Hát, mármint, hogy gondolom. Meglátjuk, hogy mi fog történni. Ide jöttünk. Igen, már az ott eléggé le van zárva. Ki tudunk lefele menni, meg ott a létrán fölfele. Hát nézzünk el a lefelé. Bizalomgerjesztő hely. Hát ha van egy kis loot. Aj, valami nagyon zörög itt. Phantom fish. Oké, okay. Ott van valami papír. Meg itt egy kis loot. Na ez micsoda? Kadu implantation notes. Huszon egy férfi. A tüdőgyulladást okozta a hegek. Ugye ez a scars from pneumonia. Aha. És a kadu nem tud benne megnőni. Oké, okay, tehát benne nem működött. Itt van Bernadette. 21 éves nő munkanélküli. Nincs betegsége, eredmény meghalt.
Hát ez szomorú. 44 éves nő, valami nemes leszármazottja. Nem a faluból származik. Fú, valamilyen vér betegsége volt, ez a hereditary, ez nem tudom, hogy micsoda. Very high affinity. Ó, tehát itt nagyjából, mintha működött volna. Oké, okay, applied cognition control procedure. Oké, okay, tehát valaki... Valakinél működött a kadu, valakinél nem. Tehát vegyes volt a kísérlet eredménye. Nem tudom, hol van Neverbot. Áj, már a botok se a régiek, látod. Valószínű ő is tüntet az alacsony fizetés miatt, vagy ilyesmi. Amivel persze semmi gond nincs, hiszen a tüntetés az egy alapjog. Hát, ugye már akinek. Na mindegy. Oké. Ó, és visszajöttünk a faluba. Pontosabban hát ez a temető, ugye? Hűbér urak betiltják. Hát igen. Egy tweetet olvastam a napokban, hogy egyre zavarosabbak ezek az időzónák. Ugye London egy órával arrébb van, vagy visszább, Japán 8 órával előrébb, ugye az USA 1950-ben, Magyarország meg a 13. században. Nehéz ezt megérteni. Na, és akkor visszajöttünk ide. Opa, rossz gomb. Na, és most merre kell menni? Vissza kéne menni a... ide. Az oltárhoz. De nem arra kell menni, hanem... De arra kell menni. Oh, shit. Valahogy ki kéne kerülni ezt a nagy morgós szörnyet. Csak nem tudom, hogy ki lehet-e. Megpróbálunk ellopakodni. Ubisoft jegyzete a következő Assassin's Creed sztorihoz. Hát figyelj, amúgy egy ilyen Assassin's Creed feudalizmus akár még működhet is. Attól tartok, hogy ez nem fog... Nem fog sikerülni? Nem akarunk nagyon lövöldözni. Főleg fölöslegesen. Tudja, hogy itt vagyunk. Shit.
És fogadjunk, nem erre kell jönni. Hát nem, hát. Oh, shit. Nem baj, legalább itt a lootot fölvesszük. Nem vagyok jó helyem. Hát jó. Kéne valami fegyver. Kipróbáljuk ezt. Hűha. Oké. Jó, elég jónak tűnik ez a pisztoléró. Hát ez mi? A Luisa nyaklánca. Ó, ez volt a helyi kincs. Oké, oké. Jó. És akkor itt van bent egy save point, de oda most nem tudunk bemenni. Nem, oda most akkor nem. Halló? Itt nincs semki? És akkor mehetünk tovább. Igen, Xhepti, köszi, köszi, hogy szóltál a kincsre. Szerencsére most észrevettem magamtól is. Ritka, ritka alkalmak egyike. Közben ránézek a térképre. Hát... Mondjuk jövünk erre. Hát, ha már itt vagyunk, ezt kihúzzuk. Nincs healünk. Akkor azt craftolunk, ha tudunk. Craftoltunk. Ebben meg volt itt egy csőbomba. Hát nem erre kell jönni. Jó, hát akkor megpróbálunk erre eljönni. Tehát néha nehéz tájékozódni ebbe a játékba, hogy mi merre van. De szerintem... Hát valahogy erre el tudunk jönni. Erről jöttünk. Oh, shit. Ugye ezt már elvileg megnéztük. Így van. Oké. Okay. Jó, jó, jó. Megvagyunk. Megvagyunk? Igen. Meg vagyunk, jaj. Hát, ezt itt továbbra se tudom kivenni. Nem tudom, hogy ez hogy kéne. Na mindegy. Hagyjuk, nem akarok róla beszélni. Na. És akkor itt vagyunk. Kösz. Vennénk pár dolgot. Na.
I've procured some new items for you, Mr. Winters. Pár dolgot szerintem eladunk, csak hogy legyen pénzünk. Mert akkor fejleszgetünk egy kicsit, meg a Dimitrescu-t nem adjuk el. Hát szerintem Engage. Morót eladjuk. Az a baj, nem tudom különösebben, hogy ezeknek van-e bármi jelentőségük azon kívül, hogy egy csomó pénzt tudunk belőle szerezni. This is Lord Moroz. I suppose it's what they call the beauty of the grotesque. Okay, na és akkor egyrészt fejlesztünk a fegyvereken. Leave this to me. Jó, akkor a Lemmy az maxos. Szerintem kihúzzuk a shotgunt is. One moment, please. One moment, please. Hát, mesterlövész puskára nem tudom, hogy lesz-e szükségünk. These hands are more dexterous than one might think. De... hát sokban nem kerül végül is. Úgyhogy akkor miért is, ne? Oké. Hát igen, ez már azért sokba kerül. Jó, mindjárt jövünk vissza, csak szerintem veszünk lőszert is, ha van. Sniper ammo van, aknát mindenképp veszünk. Ez hasznos volt, Lemmy high capacity meg, hát szerintem azzal nem volt gond. Oké, nem. Ah, és akkor ammó nincsen. Ezt megvettük mindet. Hát akkor lehet, hogy a receptet kéne megvenni. Nyakláncot mindjárt megnézzük. Shotgun ammó kéne. Úgyhogy szerintem ezt megvesszük. És akkor tudunk... Oké, gondolom ezek hílek, tehát tudunk itt csinálni. Ezek... ezek valami román kaják? Most nem azért kérdezem, de... valahonnan olyasmi rémlik. Health increases permanently. Ó, tehát akkor ez ilyen végleges buffok. Ah, értem. Tudunk ilyet csinálni? Tudunk. Don't let up yet. Nem. Carry on. We've gathered all the ingredients. Ó, oké. Végére csak megtanultam már, hogy kell játszani a játékkal. Apologies for the wait. Here's your share. Oké. Not a bad dish. Okay, health greatly increased. Aha, és ez még kéne. Egy meat, meg ez a juicy game. Quality meat. Hát igen, sok kell.
Na mindegy, amúgy olyan különösebb gondom nem volt a HP-val, szóval mindegy, így legalább még jobb. Oké, na nézzük meg akkor ezt a... ezt a nyakláncot. Egy stone van benne. És ott van egy kulcs. Luisa kulcsa. De erre kíváncsi vagyok, hogy ez hova való. Luisa kulcsa. Hát gondolkodok, hogy hol nem nyílt ki ajtó. Itt van egy mechanical door. Itt van valami híd. Szeremoni. Hát mondjuk az is lehet, hogy később lesz érdekes. Na mindegy, tegyük be a negyedik alkatrészt. Na, és akkor lássuk, mi történik. Find Heisenberg. Hát jó. Itt már jártunk, ha jól emlékszem. Igen, itt erre már jártunk. Jó. Na mindegy, ha már itt vagyunk, szerintem ezt a hidat most már le tudjuk engedni ezzel. Oké. És akkor szerintem erre kell majd jönnünk tovább a ezzel a csónakkal. Oké. Hát legalábbis én úgy gondolom, aztán majd persze kiderül. Hát, vagy lehet, hogy nem. De majd... hát mindjárt meglátjuk. Úgy. Most arra megyünk, amerre eddig nem tudtunk menni. Itt a különböző hidak miatt. Ugye nem volt nálunk ez a... kurbli. Itt már voltunk. Ja, itt tuti voltunk. Oké. Hát... akkor ezt nézzük meg. Az persze lehet, hogy erre is voltunk, de majd mindjárt kiderül. Na, ez nem rémlik. Úgyhogy akkor valószínű jó helyen vagyunk. Ez zárva van. Ez is zárva van.
ezzel itt valamit biztos csinálni kell. Szerintem majd meg kell gyújtani ezeket. És ez is zárva van. Jó, akkor itt gyújtogatnunk kell. Csak hogy. Hát mondjuk így. Na, és akkor ez ki is nyílik. Az igen. Egy csomó pénz. Oké, nyissuk ki ezt is. Bemenni. Jó. Na hát a harmadikat kéne valahogy. De addig biztos, hogy nem megy el. Az igen. Shit. Ez hogy kéne kinyitni? Na várjatok csak. Van egy ötletem. Na gyere! Oké. Erre gondoltam. És a lady. Szuper. Magnum lőszer. Oké. Jó, hát eljöttünk ide, de akkor gondolom csak a loot miatt kellett. Mert nem erre kell tovább jönni. Az nem baj. Kisház mögött is van valami. Aha. Oké, de mintha ott lett, ott itt már szerintem jártunk, de akkor benézek a kisház mögé, már ha erre a kisházra gondolsz. Ja, de igen, így se húztuk fel a kutat. Egy létre. Ha. Érdekes. Már-már Dark Souls hosszúságú létre. Okay.
be van zárva a túloldalról. Jó, hát akkor gondolom ez is valamilyen puzzle. Így, hát nem föl tudok mászni. Akkor nem puzzle. Szia, Sheriff, hello, hello. Felvételi meg volt már? Mi újság? ...77 pontod lett. Hát ezt tedd már perspektívába nekem, légy szíves, mert... ...ezt nem pontosan tudom, hogy mit jelent. Tavaly 51 ponttól vettek fel. Aha. Hát akkor azért az szerintem jó lesz. Hiányozna az éke? Hát ritkán hallani ilyet egy hallgatótól. Próbálom kiagyalni, hogy hogy lenne jó. Már gondolom ez látszik enélkül is, hogy mondanám. Hát nem így. Oké, arra kell tovább jutni. Tehát ennek biztos, hogy fönn kéne lennie. A mellette lévő kettőt nem lehet. Ezeket se lehet. Ugye még lehet azt, amin ott az a... hát... kocsi van. Azt akarom megnézni... még ezt is el lehet tolni. De miért tolnám ezt el? Na, megpróbálok valamit. Szerettél egyetemre járni? Hát, amúgy ezzel nem szokod olyan lenni, mert azért... a legtöbb hallgató szeret egyetemre járni. Erre nem tudok fölmenni. Én most már tudom ezt is tolni. És ez miért jó? Most ezt le fogom minden lökni a fenébe. Ó! Igen, így mondjuk... Igen. Egy rubin. Oké, és egy kis loot. Első félben nem ezt írtad volna? Hát igen, én nem tudom, valahogy az első fél év olyan... olyan szívás. Sok hallgatónak. Ilyen sima treasure. It can be inserted into something.
Hát jó. Talán a nyakláncba. Hát nem hiszem. Nem, azt el is dobta. Jó. Oké. Hát igen, Serif, ha néha a balanszt nem találják a hallgatók a tanulás és a buli mellett, hogy itt azért a heti 180-200 órát kéne tanulni. Nem viccelek, annyit azért nem. De azért sokat kell tanulni. Szóval sokat kell tanulni. Na. Jó. Itt mentettünk, akkor menjünk tovább. Megpróbálom megkeresni az utat, hogy merre kell tovább menni. Moró, és nekünk Heisenberg kellene. Hát akkor erre. Gondolom legalábbis. De Strongholdba voltunk. Ha, na várjatok. Hát, na jó, ez oké, hogy kell hozzá Heisenberg, de hol van? Hová? Na mindegy, szerintem akkor ez csak egy ilyen loot area volt. Ugye itt is voltunk. Ugye innen jöttünk ki Dimitrescu. Vagy innen? Innen. De lehet, hogy keverem valamivel, na várjatok. Ez meg zárva. Fú, teljesen összekavarodtam már. De szerintem itt jöttünk ki a Dimitrescu kastélyból. Úgyhogy akkor szerintem itt már nincs is más. Még itt átszaladunk a túlpartra. De úgy gondolom, hogy ez ennyi. Ugye itt is körbejártunk mindent, így van. Hát akkor megyünk vissza. Volt egy srác angol tudás nélkül? Hát igen, az merész, de hát meg kell tanulni. És akkor nem lehet baj. Tehát nyilván az része szerintem az egyetemnek, hogy itt meg kell tanulni angolul is. Az, hogy meg ilyen programozás tudás nélkül jönnek a hallgatók, hát a legtöbb hallgató ilyen, meg az a fontos nekünk, hogy mi ezt így kezeljük. Hogy a hallgatók nem igazán tudnak programozni. Tehát nulláról indulunk. Tehát ez a koncepció a karon. Furcsa nagyon, hogy az egyetemre valaki úgy jön, hogy nem tud semmit, már így alapokat. Tehát ez ilyen. Most ugye én mindig azt szoktam mondani, gondoljatok bele egy orvosi egyetembe, hogy úgy mész el, hogy semmit nem tanultál biológiából. Ez elég necces. Szerintem itt még nem voltunk. És akkor körbenézünk. Sötét és szűk helyre megyünk be. Nem, itt határozottan nem voltunk szerintem. Ez mi a...
Egy grip. Hát nem fogom szerintem használni ezt a gripet. Itt egy érme. Oké. És igen, már ammóra nincs helyünk. Handgun ammó, mondjuk az maximum van. Itt egy nagyító, nem jön ebbe a laptopba. Oké, valami DNS szekvenálást csináltak. Valamivel egyezést mutat, az nem tudom mi az a Dalvey Tamiset, ez fogalmam sincs. Valami gomba? Igen, hát valamilyen ilyen gombát ír. Oké. Jó. Hát akkor itt sincs más, ahogy látom. Hát... Nem baj, legalább hoztak lootot. Nagyon kevesen mennek mesterre, hát igen. Ez valóban tény. És ez valamelyest probléma is. Hát nyilván több oka van ennek. Ugye főként az, hogy ugye azért BSC tudással is azért elég könnyen el lehet helyezkedni. Elég jó fizetésért. A valóságban nem így szoktam horgászni. Oh, shit. Hát nem nagyon tudunk kidobni semmit, vagy hát... Sniper ammóból annyi van, mint a szemét. Azt hittem, hogy stackelhető. De miért nem dobta ki? Tehát én ezt most nem értem. Ó, ez az inventory egy... Oké. Jó. Na mindegy. Jó, hát akkor ide is csak a lootért jöttünk. Békástónál, hát ott azért csak ne lövöldözzünk. Meg amúgy se, tehát nyilván szegény aranyhalakat ne lőjük agyon. Igen, meg amúgy sem nagyon lövöldözünk sehol. Na jó, hát akkor mentünk egy kört alapvetően. De akkor itt tényleg csak a lootért jöttünk el. Viszont akkor, hát ha már erre mutatta az irányt, ugye ott az oltárnál ez a... Akkor erre kell jönni. Mindegy, szóval sok oka van, hogy miért nem mennek mesterképzésre sokan. Szerintem ez az egyik, hogy azért
elég jó fizetésére lehet helyezkedni már BSC-s tudással is. Ez micsoda? Ja, ide kéne tenni a... ezt. Igen. Oké. Na, itt fölment egy híd, mi meg most lemegyünk. Oké, gondolom ez egy... hát igen, ez egy lift. Na vajon hova megyünk? Elmentjük. Csak át kell mennünk a hídon, és minden rendben lesz, azt mondják. Daughter Moreau, but I suppose you survived worse back in America, hmm? I like you. I'd like to speak to you about Rose and Miranda. Oh, come on in. Don't worry. It's not a trap. Oh, doubting them. What are you planning? Tehát ez Heisenbergnek a hát gyára tulajdonképpen. Van itt minden. Oké. Ez zárva van. Erre. Ez itt mi? What the hell? Mia? Truth hurts, don't it? Oh, Heisenberg. Let me guess. You're thinking, take me out like the others, and then he gets to go and save Rose, right? I'm healing my daughter. Look, you got this all wrong. Dementor. Shut your fucking hole! Sorry about that. Take a seat. Listen, Ethan, you're being played. What are you talking about? You think this is a game? I said sit! Okay, leültünk. Lady, supersized bitch. Ugly, a psycho doll. An emeronic freak. Don't you get it? It's a test. To see if you're strong enough to be a part of Miranda's family. I don't want to be a part of Miranda's family. Neither did I, but here we are. And I'm next in line, right? Kill me, move up the chain. Well, fuck that! I don't give a damn about your personal issues. I just want to fix my daughter. So do I. Do you have any idea how powerful a kid is? Even Miranda's scared of her. Last time, you freak! I swear to God! Mi a fene van ott lent?
You and me, Ethan. Together, we go save Rose, and we can use her to grind Miranda into paste. My daughter is not a weapon. Fuck you! Last chance. You don't have to find out what's in that hole. I'll take my chances. Your funeral. Hát, vagányok voltunk. Az nem biztos, hogy okos. Na lássuk, mi van itt lent. Ez mi a jó isten? Ez miért van propeller a fején? Hagyunk itt neki pár meglepetést. Hűha, az baj. Shit. Nem tudom, hogy rossz fele jöttünk, vagy... Próbálom nézni közben, hogy merre más fele lehet menni. Oh! Ezt nem vettem észre az előbb. Jó, hát próbáljunk meg innen valahogy kijutni. De beszartam. Ma bocsánat, nem tudtam hirtelen mi az. Azt hittem valami nagy pó kereszkedik le. Sokan alapképzés után kiégnek, rengeteg negatív sztorit hallani. Hát... előfordul sajnos, igen, ilyen is. Ennek mi van a fején? VR szemcsi? Ha lehet amúgy. Lehet Fortnite-oztak. Oké. Na minden esetre Heisenberget megtaláltuk. És ő mondta, hogy szövetkezne velünk Miranda ellen. This place is messed up. I've got to get upstairs. Az igen. Oké, na valahogy ki kell jutnunk ebből a gyárból. Ez a feladat. Hallgatók is hozzátesznek ehhez, sheriff? Hát igen, én amúgy mindig azt szoktam mondani, hogyha választhatsz, hogy kedves vagy, vagy bunkó, akkor nem értem, hogy miért vagy bunkó. És most nem rád gondolok, sheriff, csak így általában, hogy... Hát igen.
Szerintem most nincs nálunk golyóbb is. Nincsen. Ezt majd valahol meg kell találnunk. És hát bizony néha az oktatóknak is van úgymond, hát most fogalmazok úgy, hogy rossz napja. Próbálok finoman fogalmazni. Ó! Oh. Thanks to your consistent patronage, I've expanded my services. Shall I choose something for you? Okay. Rate of fire. Kicsit húzunk ezen a fegyveren. Have a wonderful adventure. Hát mondjuk ez az öt történje nem még nagyon sokra. Na mindegy. Hát igen, ez a lift ez nem működik. Elég keményen néz ki ez a gyár. Na jó, menjünk. De merre? Erre. Szóval ja, valóban a hallgatók is néha egy kicsit úgy túloznak, mert ilyen személyes értésnek veszik, ha megbuknak vizsgán. De ez azért ritka, mert azért a legtöbb hallgató tudja, hogy miért bukott meg. Meg miért kapott rossz jegyet. Looks easy to break. Azt hittem valami nehezebb megfejtés lesz, valami puzzle vagy ilyesmi, csak szét kellett verni. Ez nem ajtó. Kés. Nagyon beteg ez a hely. Ah, oh, ide is valami kulcs kell majd. Hát az érdekes, sheriff. Hogy nem tudja valaki, hogy mi a logger, pedig használja. Ez mindig ilyen gyanús dolog. Ha, ide is valami. Casting machine.
Hát gondolom, majd kell valami, amit bele tudunk tenni. Na jó, menjünk tovább. Jó, be van zárva. Hát igen, mondjuk itt a loggernél a kérdés, hogy most azért nem tudta a loggert. Ide kell áram. Tehát azért nem tudta, hogy mi az a logger, mert nem tudta elmondani, vagy fogalma se volt, hogy mi az. Mert ha most nem tudod elmondani saját szavaiddal, hogy mi az a logger, az egy dolog. Fura amúgy, de ettől még lehet, hogy tudod használni. Most így héten én se tudnám olyan szabatosan elmondani, hogy mi az a logger. De én is sokat használok. Well, that was easy. Nem tudod, mire jó, meg milyen szintek vannak. Hát igen, mondjuk azért ezt a saját szavaiddal csak illik tudni elmondani. Főleg meg az, hogy milyen szintek vannak. Legalábbis néhányat. Most ha mindent nem is, de azért olyan én meg, tehát mondjuk, hát nem tudom hány szint van ebben a jávás loggerbe, 5 vagy 6. Fogalmam sincs. Magam sem emlékszem. De abból mondjuk 3-4-et elmond az ember, akkor azért nem bukik meg. Ó. Oh. Seems useful. Nice. És azt szerintem ide kell betenni. Így is van. Shotgun lőszert nem akarom nagyon pazarolni. De is valami kulcs kell. De szerintem ilyenünk nincsen. Ilyen lovas kulcs kéne. Talán majd később vesszük föl. Oké. Hát itt nem megyünk vissza. Meg hát mondjuk itt a logger kapcsán most, hogy mi volt a feladat. Hogy mi volt a vizsga előtt, miről volt szó, hogy tudni kell, vagy nem kell tudni. Tehát, hogy előjött ez a kérdés vizsgán, mert ha előjött, akkor bizony az azt jelenti, hogy nem készült. Menj már! Ezt nem hiszem el.
Tudunk ammót craftolni egyébként. Tudunk. Jó. Hát craftoltunk. Nem tudunk átfutni alatta mi. Vagy inkább nem éri meg. Hoppá. Na. Kicsit több lőszert pazaroltam erre, mint szerettem volna, de nem baj. Átjutottunk. Ez a túloldalon van bezárva. De így gyártják ezeket a szörnyeket? Szerettenetesen néz ki. Oké. Itt egy shortcut. Remek. Miért érzem azt, hogy szét lehet lőni? Valami nagy robbanóval. Backup generator. Kéne neki egy kallantyú. Hát keresünk akkor kallantyút. Mechanical Soldier. Oké, 1.0-as verzió, az már jó, az már release. Fully grown male corpse used. Tehát egy felnőtt hullát használtak. Eltávolították a szívét, és beültettek egy kadut. Elektromos sokkal stimulált izom az hasznosnak bizonyult, vagy eredményesnek. Agyhalott. Csak romboló célzattal mozog. Majd megáll. 1.01. Volt valami bugfix. Attached headgear. Jó, tehát ez a VR szemüveg. Oh, szia, Sedit Adri, szép estét. Oké, itt már volt. Voltak agyhullámok. Ki is kísérleteztek is.
Oké, és hát valamivel harcolt, ezzel a Lycan-nel, 3 perc alatt szétszették és megették. Hát oké. Oké, ez a 1.10-es verzió. Oké, és tehát az alkart egy fúróval helyettesítették. Nem volt hatékony. Talán élő testre lehetne föltenni. Ki, és akkor nézzük az 1.15-öt. De ez inkább ilyen 0.15, mert nagyon béta verziós packok még ezek. Oké. Jó, beépítettek egy kadú reaktort a mellkasba. Szerintem az volt az, akit szétlőttünk, hogy ilyen piros izé volt ott a mellkasán. Jó, javult a helyzet. Lycan fight. Ó, és 1 percen belül elpusztította ezt a Lycant. Igen, jó eredmények, de a reaktor strapabírásával vannak gondok. Hát igen. És ha a reaktor tönkre megy, akkor nem működik tovább. Hát igen, ezt csináltuk tulajdonképpen. Ó, egy map, az mondjuk jól jön. Jó, így legalább tudjuk, hogy merre vagyunk. Ó, itt egy másik öntőforma. És a shortcut vissza. De hova vissza? A kurva életbe. Hűha. Nem jöttem már meg, amúgy. Atyai. Jó. Nem ide kell jönnünk, hanem az öntödéhez. Szerintem az itt vissza. Lehet, hogy nem erre. Hát nem sok, hát egy óra. Igazából nem sokról, mert sidequest-eztünk, hát elmentünk lootolni. Igazából annyi, hogy a fő sztori kapcsán találkoztunk, hogy összeraktunk most már a gyereket, mint hogy mind a 4 fiolát. És találkoztunk Heisenberggel. És most Heisenberg gyárába vagyunk. És fogalmam sincs, hogy hova kell menni. Azt a öntőgépet keresem. De oda most itt nem tudunk visszamenni. Vagy nem erre. Robbantsam ki a falat. Oké. Értettem, főnök. Így van, újra van mivel játszak. Redeem. De ez most már a szeptemberi időszaktól. Tehát ugye júliusra megvan a menetrend. Discordon látjátok. És utána jön egy nagyobb lélegzetvételű szünet. Úgyhogy amint most kértek, az mind szeptemberi kérés már. Hát gondolom csőbombával a legcélszerűbb.
ez kell a generátorba, mi? Nem biztos, persze. Hát nem. Nem, de akkor ez... Az mi a tök? Lehet kombájnolni. Kombinálható, aha. Szeptemberi Daisy. Hát... Ja, gondolom szeptemberben is lehet azzal játszani. Vagy nem tudom. Nem teljesen ismerem azt a játékot. Na várjatok. Igen, itt van az öntöde. A játékban pont ősz van. És na lássuk, hogy itt mi fog készülni. Lehet, hogy addig craftolunk egy kis lőszert. Hát... Sokkal bentem nem lettünk. Lehet, hogy akkor merchön. Á, de neki sincs már. Na mindegy, meglátjuk. Azt hiszem sejtem, hogy mi történik most. Oké, és szóval... Vagy mégse tudom, mi történik, várjatok. Nem. Jó, oké. Hello, para, szép estét neked is. My power. The strong will destroy the weak. That's the way of the world. You should have never refused me, Ethan. Oh shit. What a freak. Kint vagyunk. Aha.
Tehát ne PvP-zzek. Hát, ez részemről nem egy újdonság. Mindig szerettem, amikor valahonnan valaki lelő. És így fogalmam sincs, hogy honnan, meg miért. Vajon ezek micsodák? Ott van egy csomó pénz. Oh, oké. Okay. Elvettük a pénzét. Meg az uzsonnáját. Véletlenül pont van 2500 órát Daisy-ben. Na hát. Véletlenül. Nagyon érdekes, Sheriff, hogy neked egy ilyen jellegű játékban van pár ezer órád. Kezdek aggódni, hogy kevés a töltényünk. Erre csak lövöldözök, mint egy hülye. Jó lenne utat találni. Oké. Okay. Meg is van. Az igen. Edőt, mint a rohatnád. Oké. Aggódom, mert nagyon kevés lőszerünk van. Hát, na mindegy. Hát az a baj, hogy szerintem craftolni se tudom most. Hát, na mindegy. Megoldjuk valahogy. Annak mondjuk örülök, hogy itt van lőszer. Oké. És kijutottunk ide. Ah, oké. Igen, mert itt már tudjuk hívni a... Hát ezt a hídszerűséget. Hú, beindultam a Redeem. I wanna be the guy. Azt nem ismerem, Sheriff Adri. Nevermind kérte? Hát akkor miért nem ő redeemelte? Tessék.
Hát igen, mondjuk... Oké. Kedvességből lehet másnak redeemelni, csak hát... Oké. Erre megyünk tovább. Shit. Ide már nem tud utánunk jönni. Oké. Okay. Na talán most tudunk már craftolni. Hát nem sokat. Szomorú. Viszont már itt vagyunk eléggé fönt. Aha. Ah. Itt van a kolléga. I've expanded my services. Please, come take a look. Na, nem tudom, hogy tudunk-e venni. Oké, okay. Tudunk. Tudunk venni. Ó, oh, van ilyen kis... sorozatlövő. Oké. Okay. Az igen. Eladok pár cuccot. Legyen pénzünk. Something special. Ezt miért nem adtam el? I'm buying this because of our relationship. Nem lesz elég. Pedig ez vagány lenne. Ez a shotgun is. Hát szerintem is ő a legjobb karakter, ez kétségtelen. Na jó, veszünk lőszert, azt tuti. Are you eyeing that one? I'm skilled at all sorts of weapons modifications, and will do them for a small fee. Még jó, hogy észrevettem. Till next we meet. Okay. Naturally. Na jó, hát pénzünk most már nem nagyon van. Úgyhogy szerintem egyelőre ennyi. Hát majd még megpróbálunk craftolni. Csak az majd kell kemény nyersanyag. Oké, na. Menjünk tovább. Got a long way to go. Igen. Szóval hosszú út van még előttünk. Mirander thinks we're nothing but children. Oh
She doesn't care for us? No. She's long lost all her humanity. We must destroy her. I don't give a shit about your family drama. A figurabányában dolgoznak. Nem akarnék lövöldözni. Erről ennyit. Oké. Ide talán nem jönnek utánam. Oké. Hát létrán is lemászhattunk volna. Oké, itt van egy újabb robbantós fal. És egy csomó kristály. Kíváncsi vagyok, hogy ez amúgy jóra bármire azon kívül, hogy eladjuk és kapunk érte pénzt. Ez mi a jó Isten? Kell ennél több? Hát nem biztos, lehet, hogy nem. Ó, Csokicskex, köszönöm a követést. Szia, üdvözöllek. Csillingelés, a műszak vége volt, vagy... Hát, ez a terv, hogy ma befejezzük, de ez sok mindentől függ, legfőképp tőlem. Hűha! Hát így nem biztos. No. Basszus. Az mi? Jó. Hasznosok ezek az aknák határozottan. Hol vagyok? Ja, erre. Nagyon-nagyon kevés lőszerünk van.
Oké, megyünk tovább. Na, csak is keksz, akkor izgatottan várom én is a végét, egyébként. Hát, jelen helyzetben én ide nem tudok fölmászni, ebben én biztos vagyok. Szóval itt valószínűleg ezeket ki kéne lőni. Aminek azért nem örülök. Mert megint a lőszerünk fogy. Oké. Na most talán most fel tudunk mászni. Fogjak valami követ. És egy rossz tipp, persze. Oké. Na, szerintem közeledünk. Soldat Jet. Jetpack, Head Stabilizers. Hát igen, a jetpack az biztos, hogy javít a mobilitáson. Valamelyest tudott repülni is. Na, annak még nagyon örülnék, hogyha itt röpködnének. Messze van még a vége? Térkép. Jó. Na gyerünk. Hát ez itt. Micsoda. Lőpor. Meg egy újabb öntőforma. Ó, ez pedig a golyóhoz, ami szerintem majd a izébe kell a puzzle-be. Még vagy egy óra? Hát azért ez nem olyan sok. A mai streambe annyi még biztos belefér. De mondom, tényleg azon múlik, hogy én hogyan teljesítek. Az a piros lámpa általában nem jelent jót. Úgy gondolod? Igen, para az régóta itt van. Ő tudja, hogy egy kicsit több lesz, mint egy óra. Ő már ismer. Na jó, most, hogy szétlőttük itt ezt a szellőztetőt, vagy szélcsatornát, akkor menjünk tovább.
Szerintem nem erre kell jönni. Vagy igen? Ott egy kristály. Az most már ott is marad. Lehet, hogy tényleg arra kell menni, csak olyan füst volt. Mondom, ott kell leugrani. Lőjem le. Le lehet lőni? Ó, de megint a lőszer fogy. Köszi. Hát megpróbálunk itt a csövön. De most az a baj, hogy lefele megyünk, pedig fölfele kéne. Ó. Oh. Ez a lift visz föl. Na. She'll start her ceremony with your rose. A ceremónia. It's all over. For your kid. And for the whole village. But don't worry. I'll stop it. I'll use Rose to kill Miranda. Poor Papa. You're the only one who doesn't see your kid's power. Take Rose? I'd like to see you try. Ez pedig egy key mold, ezzel meg egy kulcsot tudunk majd önteni. Oké, már csak az a kérdés, hogy... Oda az öntödés részhez visszajutottunk. Mármint, hogy nyilván vissza tudunk menni, csak hogy ez az út most oda vezet-e? Hát mondjuk egy térképen, hogy megnézem, akkor... Szerintem az nem. Ha, itt van. Jajaja. Mondjuk lehet, hogy oda még visszavisz az utunk majd. Meglátjuk. Oké, és na ide kell a lovas kulcs. Szerintem ezt kell kiöntenünk. Ugye ilyenünk most nincsen. Valószínűleg ezt kell majd kiönteni. És akkor oda kéne visszamenni. Sejtadri, oda okvetlenül el fogok menni. Tehát ez nem kérdés. Volt egy kis loot. Oké. Jó, hát akkor most visszafele kellene mennünk? Vagy hát nem visszafele. Na várjatok. Most valahogy vissza kéne jutni. Hova? Ide az MB4-be. Ah, szia Miska, szép estét!
Mindjárt kitalálom. Csak olyan furcsa itt most a linearitás. Mert ugye itt felvettük a kulcsot. Pontosabban a kulcs öntőformát. Vissza kéne menni az öntőformához és visszajönni ide. Utána a kulcssal. Csak oda hogy jutok vissza? A lifttel? Mert ez a lift ez... Lehet, hogy nem is megy sehova. Hát ez visszamegy le. Mondjuk az jó irány, mert lefele kell mennünk. Csak az a baj... Hát igen. Tehát nem erre kell jönni. Na jó, akkor azt kéne kitalálni, hogy hogy jutok vissza az öntőformá, vagy a molding machinehez, öntödéhez, nem tudom mi a hivatalos neve. Oké. Itt ugye lehet fölfele menni a létrán. Akkor lehet, hogy itt lesz valahol, ahol el lehet menni, csak ezt nem vettem észre. Elvileg itt a lift. Akkor szerintem a lifttel lehet elmenni. Na most jön majd a merchant barátunk. És akkor elvileg a lifttel el lehet menni. Mindjárt kiderül. B1, B2, B3, B4. Szevasz! Igen. És akkor nekünk hova kell menni? Az MB4-be. Tehát a mennyei bajnokság. Ó, tudunk itt menteni. Nagyon jó. Szerintem... Vásárolni nem tudunk. Most lőszert nem tudunk venni. Food is life. Leaving so soon? Hát gondolom B3 és onnan majd lemegyünk. Aztán hogy a tojás? Na. Jó, itt is vagyunk. De egyen lentebb kéne mennünk. Oda fogok én találni. Hát itt lehet lemenni. Mintha. Nem, itt is le lehet menni. Ja, itt kéne lemenni. Hát, oké. Hát, megnézzük. Lehet, hogy fogok bolyongani egy kicsit. Nem, itt lesz. Oké. Okay. Oh, már megint.
Oké. Nem. Még nem ott vagyunk. Majd itt. Hát talán itt. Na most rohadt sötét van itt. Hol a tök? Á, itt is van. Na, szuper. Csak ide találtunk. Oké, na akkor először öntünk egy golyót. Aztán majd... Hát... Hol van? Hol volt a golyós? Ez a kérdés. Itt a labirint puzzle. Egyen lentebb van. Operating Room és Heisenberg Quarters. Oké. Okay. Na, itt van Heisenberg kulcs. Oké, nagyon jó. Na, akkor most el kéne találnunk a labirint puzzle-höz. De mondjuk előbb el is mehetnénk akár... Ide. Igen. Ha már itt vagyunk. Az már zárszerkezet amúgy. Hát lúd, az van. Ennyi. Hát jó. Mindegy. Ha már Heisenberg volt össze, akkor már gondoltam, hogy egy picit több minden lesz, de nem baj. És akkor operating room. Láda, van láda? Ó, láda! Shaft. Ezt lehet kombinálni a... Igen. Hammer. Ó. Oh. Oké. Okay. Majd meglátjuk, hogy mire lesz jó. Riasztó cirkumveniálni? Hát lehetne amúgy. Jó. Kérdés, hogy az operating roomba hogy jutok át? Itt van egy kapcsoló. Itt, ha most leugrok... De szerintem nem itt. Vagy igen? Nem itt. Nem kellett volna leugrani. Oh shit. Ez az engine room. Oh.
Jó. És akkor, hát, akkor valószínű erről kéne a operating roomba eljutni. A térkép szerint legalábbis, aztán majd kiderül. Itt valahol van egy kapcsoló. Itt. Oké. Jó. Igen, igen, igen. Akkor itt most már itt is vagyunk. Nagyon creepy ez a hely is. Tessék. Oké. Medical log. Revitalization surgery. This is my 18th attempt. The subject is Oscar the stable boy, 20 years old. He fell down the well while drunk. Body is in good condition. Chest incision complete. Now to remove the heart and vital organs and implant the control device. Excellent. Cadeau has begun adhering to the nervous system. It's progressing even faster than before. It seems upping the ratio of meta-albumin in the artificial blood was the right choice. Now to pass a current through the brainstem using 6,600 volts. Come on. Az elég lesz. It has to work this time. Yes. Yes! Wonderful! My creation! At last! I'll get that bitch yet. Jó, hát tulajdonképpen Heisenberg azon dolgozik, hogy Mirandát valahogy eltegye lábalól, és azért hozza létre ezeket a... Ezt hogy is kell? Oké. Okay. Jó, kár, hogy ilyen kevés lőszer van hozzá. De jó. Na, és akkor ezt is bejártuk, és akkor most kéne elmennünk a golyóshoz. Az hol is van? Most jó, kicsit bebugolt a map. Aha, tehát egyen lentebb van. Na de oda... Hogy jutok le? Itt, ugye? Az öntödénél azt hiszem. Hát meglátjuk. A sétán nem látom át, de... Itt le tudok menni. Na jó, de... Oké, okay, egy jelentebb vagyok, csak nem ide kéne jönnünk. Ah.
Erre csak fölfel lehet menni. Arra is. Na még egyszer ránézek. Mi volt itt? Itt van a merchant. Akkor a lifthez kéne menni és lejönni a B4 szintre. Simán. Annyi a teendünk. Nem tudom, erre föl tudok menni, ugye? Ja. Akkor vissza kéne menni a felvonóhoz. Mi a szom ez? És mit csináljak vele? De komolyan. Ó. Oh. Jó, ennél egy kicsit félelmetesebb volt így elsőre a sok-sok páncéllal, de... Igen, a gránát leszette róla ezt a sok bádog darabot. Jó. Hát talán erre is jó lesz. Hát, vagy nem. Nem. Az a baj, amúgy. Ja, de van, hogy nem. Tessék. Oké. Okay. Na és akkor itt vagyunk a liftnél. És akkor lemegyünk a B4-re. Továbbra sincs nála lőszer. Oké, okay. Nem baj. Oké. Na és akkor most. Így van, itt lesz bent a puzzle. Így is van. Na! Hol a golyó? Itt a golyó. Oké is. Oké. Óvatosan. Shit. Hú, hát ott az a baj, nem látom. Nem látom, hogy mit kéne csinálni. Na várjatok csak. Biztam benne, hogy ott beesik abba a kis izébe és meg tudjuk nézni, de nem baj. Oké. Nem tudom, hogy merre kéne ott tovább mennie. Ott.
Így van. Itt semmit nem látok. Ezt a hátsó részt nem látom. És az a baj, hogy... Hát... Fogalmam sincs. Hát mindig akkor megpróbáljuk így betippelni, vagy nem is tudom. Ez kicsoda? Aki nagyon nyugdíjcsel. Lehet forgatni? De hogy? Én nem tudom, hogy egérrel lehet? Na várjátok, mert kontrollerre nem lehet. Ó! Kontrollerre nem lehet. Vagy én vagyok a hülye. Az is lehet. De jó, hát így, hogy lehet forgatni, így ez sok mindent megmagyaráz. Hát csak mivel lehet forgatni? Ja, így. Ja. Oké. Ja, jó, kontrollerre is lehet, csak azt nem írja. Jó. Oké. Ha, ott le lehetett volna esni. Lehet ez egy alternatív útvonal. Na gyerünk. Hát így valóban több lesz, mint egy óra. A játéknak ez a legnehezebb része. Ezt nem hiszem el. Letolt a kis pöcök.
Hát Miska lassan, igen. Semmi baj. Betudom annak, hogy meleg van. Ez az oka. De ez tényleg nehéz amúgy. Az eddigiek nem voltak ilyen nehezek. Nyilván ez érthető, hogy haladunk a játék vége fele, ez várható. Főszállunk a villamosra. Csak meg lett. És most megyünk és eladjuk ezt. Hello? Hát 30 000 lejt nem ért meg, de nem baj. Eladjuk. Meg eladhatjuk Heisenberg kalapácsát is. Adunk mindent, ami nem kell. Oké, és akkor most már elvileg meg tudjuk venni ezt. Csak már nem lesz hova tenni. Lejtsere német márkára? Amúgy igen, Miska, kéne venni német márkát. Na, akkor kicsit pakolászunk, hogy legyen hely. Szerintem nem kell nagyon. Régi shotgunt adjam el. Hát... És akkor használjam helyette a... De Shotty az jó, nem? Ezt nem használtam egyszer se, bár ez változhat. I saw you eyeing that one. És akkor ezt vegyem meg helyette?
Mondjuk ez igaz. You have three options. Sell things off, throw them away, or buy a bigger bag. Ne vegyem meg helyette. De jó az a régi shotgun. Na mindegy, nézzük meg ezt a másikat. Jó. Jó, hát akkor eladjuk. Persze. Na, csak megtalálom. Used to be alive. Hát, mondjuk nem mintha nem férne el. Hát hagyom, elfér. Ezért kéne viszont. Shotgun ammója nincsen. Jó. Na mindegy, nem baj. Finished? Are you sure you have everything? Hát kéne még töltény, de hát ez van. Szia Kambli, szép estét. Oké, na akkor hova is kell mennünk? Most ezen gondolkodok. Vissza kell mennünk, szerintem most már ugye a kulcssal elvileg föl tudunk menni ide. Talán. Hát, megnézzük. Nem kéne annyit dohányozni amúgy. Na, és akkor ide kell egy helyzember kulcs. Na. Prototype Sturm. Too much power. Fejben hallhatatlan. Ja, ez az a propelleres. Ah, oké. Jó. Valaki vár rám. Jól hallottam? Oké. Na, most legalább kaptunk egy kis lőszert. Opa! Hát végül is. Nem tudom, hogy meg lehet-e ölni. Csak meg kéne, nem?
shit! Ez tényleg átjön a falom. Now stay down. Oké, meg is van. Szivar. Ez az ő szivarja lehet. Miranda. Azt mondja, hogy fejben voltak mindig gondjai. Nem látja a különbséget kísérlet és család között. Hát igen, ez baj. A méltóságomat vette el. Őrült, de nagyon erős. Bárkivé válhat. Using the Megami Seed, az a gombaféle talán, mint ha valami ilyesmi rém lenne ott a, amit néztünk. Jó. Itt akkor talán nincs más. Ez az ajtó. Még másfél óra van, egy órával ezelőtt is azt mondtátok, hogy másfél óra van. Hogy van ez akkor most? Akkor még úgy volt, hogy jól fogok haladni, mi? Ez így simán le tud lökni engem, mi? Shit. Oké. Na, gyerünk. Hát igen, körbejárunk azért. Itt egy traktor. Hát, nem sok minden van. What the? Valami van. Heisenberg. You're a persistent, but I've got a rebellion. So stay out of my way. Na, megint lent vagyunk. Fasza. That
again? Oké. Hát, akkor megint fölmászunk. Hát ez meg mit keres itt? In the way. What do you care, Chris? You killed my wife, you son of a bitch! You think I killed Mia? That wasn't her. It was Miranda. What? She's a bioweapon. Are you me? She changed her appearance and pretended to be Mia. Oh. Seems she also survived being shot, so now I'm here to finish the job. Ezzel. Why don't you fucking tell me right away? Because I knew you would want to be involved. This job is hard enough without civilians getting in the way. Why us, Chris? What the hell is going on? All right, Ethan. All right. I guess I owe you an explanation. Hand me that wrench. Azaz, plot twist. Hello, Swagzy. Szia, szia. Long story short, Miranda's fucking insane. In this village, all these monsters and freaks, this is her life's work. Some sort of crazy experiment with the mold. Ah, a penésszel valamit csinált. Like Louisiana. God damn it. All this time, I thought I could save my family. I can't escape from here. I can't do anything. Szia, Rémiás. Szép estét. Take a look at this. My men sent those pictures a few minutes ago. Miranda. Keep looking. Rose. Holy shit, we gotta go. Relax, my men are monitoring the situation. But they have my daughter. You don't get anything. You don't stand a chance against Miranda by yourself. Az igen. I will stay down here and finish planting explosives. You take that elevator. I'll meet you topside. I promise you, we will get your daughter back. Together. Damn straight we will. And when I find Miranda, she's a dead woman. Érdekes. All right, Ethan. Then you take this. And do me a favor. Try to stay under the radar. Igen, Swagzy már pörög. Can't turn back now. Hivatalosan még nem, de amúgy igen. Hello, Wang. Hello, Mr. Wang. Hello, hello. Oké. Na, lássuk akkor, hogy mi itt a... Sweep of the factory is complete. Oké. Jó, tehát át tud változni akármivé. Érdekes. Igen, stay under the radar. With a tank. 200 IQ. Oké. Tehát tulajdonképpen ez azt jelenti, hogy... Tehát az, hogy át tud változni valakivé, ez alapvetően azt jelenti, hogy akkor most már mindenkire lőni fogunk. Válogatás nélkül. Aztán aki... Miranda az Miranda, ha meg nem, hát
így járt. Minek ment oda, ugye? Oké. Oké. Jó, értem. Igen, ezt mondta el kb. Heisenberggel is meg kell küzdenünk. Jó, rendben van. Swagzi, ez jól hangzik, amúgy. Ember unatkozik, elmegy csinál még egy MSC-t. Ez egy remek hozzáállás, én úgy gondolom. Én is majd, ha unatkozok, lehet, hogy megcsinálok valami villamos mérnökét vagy valamit. Valami még csak kéne. Vagy ha már úgyis megyek Londonba, akkor megcsinálok ott egy rendes computer science-t. Jó, hol kell bekapcsolni? Hanyadik diploma lenne? Hát, hatodik. Metal polymer composite, huh? Time to fight fire with fire. Ha a PhD-t nem veszem diplomának. Hű. I'm coming, Rose. Oké. Tudok így fordulni. Oké, így célzok. Oké. Jó. Mindent értek. És végtelen ammó van. Mindenkire lőni fogunk. Ez egy meglepően hosszú loading screen volt. Na, gyerünk! Én így szoktam kimenni a kapun amúgy itthon is. Hagyjad már magad! Reloading! Shit! Oh, okay. Érdekes. Mi történik? Hoppá, az mellé ment. Hát, én lőm azt, ahol piros. Eddig úgy nagyjából az bejött. Shit.
I'm a goddamn freedom fighter! I'll use your cute little dog to become more powerful than ever! And now, you dead already? Hmm. Don't die like the world's watching too slow! Steal, I steal! Is Moses daddy alright? Na, valami van. Oké. Most hova megy? Hűha! Hát, azt itt most lőhetem amúgy. Na? Még mindig megy. De várjatok, valami robbanót kéne. Hát nem nagyon van. Okay. Jó, hát szerint úgy tűnik, hogy Heisenberg leült. Telefon. Telefonon keresnek. Olfon. I heard explosions. What the hell happened? I dealt with Heisenberg. Now I'm gonna find Miranda and get Rose back. Not without me. It's too dangerous. Wait there, you hear me? Rose? Oh. Ethan, respond. Mia? Nem. Our child. She's so important. Azonnal lelőjük. She's everything to me. Mit keresne itt? And mine to me.
With Heisenberg gone, you've lost your lead. What are you going to do? I don't know, but I'm saving Rose. You'd never know, do you? Even when I took Mia's place in your home. Poor Ethan. Who are you? Where's Rose? Ez hogy who are you, te hülye? Hát ki lenne? Okay. Remember Evelyn and her power over the mall? Rose is her successor. No. Rose is Evelyn's true, complete form. She will grow to fully control the masses. And I must have her. Fuck you, you crazy bitch! Calm yourself. Rose will be safe. The Megamycete catalogs all of us. However, she will be reborn as my daughter. She's my child, not yours! Where are you? Show yourself! Why did Rose come to be? Was it because of her parents? And you are truly a special case. But I've learned all I can. Your worth as a lab rat has run out. Miranda! You coward! Come out and face me! Tessék. Don't worry. Your death will come quick. You will join the Megamycete's records. I will make sure to sample your blood for later. Once dawn breaks, the ceremony will be complete, and I will become her true mother, bound for eternity in blood. Hát igen, az kéne, hogy tovább tudjunk menni. Ez egy viszonylag fontos item. The dreams really can come true. Vessel or not, I can't wait to see my true child again. Most el kell mennünk visszaszerezni a szívünket? Vagy... Captain, I've confirmed the death of Ethan Winters. Oh. I wasn't able to retrieve the body, but I've recorded evidence. Share your screen. And I'll go over the situation. My team and I were careless. Yesterday, we took down the transformed Miranda, but we didn't kill her. Who knew she could fake being a corpse? Since Miranda could have infected Ethan, I forcefully took him and Rose with us. But the vehicle they were riding in was attacked. When I got to the wreck, Ethan and Rose were gone. The last time I was able to contact Ethan, I heard Miranda's voice. She murdered him. And she is not gonna get away with it. God damn it, when does it end? What's that, sir? The mission? All of it. 3 years trying to put this thing in the ground. A piros prilukit elővette. 3 years too long. We'll get her, Captain. The squad's ready for you. So BSAA got here already. They didn't waste any time. Mission adjustment? No, doesn't change anything. Terminate Miranda and rescue Rose. That's the mission. And failure's not an option. Let's have some fun, people. Like old times. Move out. Roger. A lényeg, hogy sok-sok fegyver kell majd, K-9. Szerintem. I want to know what the hell BSAA is doing here. Find out what you can.
Roger that. I'm on it. Been a while since we fought together, Captain. When was it last? The desert? Doing nothing but recon's gotten me out of shape. But thanks to your recon, we know Miranda's plan. Couldn't quite believe it when I heard she turned herself into Mia, though. Taking 5 shots to the head's nothing to sneeze at either. Spooky. Oké, na, itt is vagyunk a helyszínen. Ó, Kekerényi, nagyon jó a tea. Hello, hello. Oh. Hát lehűt, hidratál. How are you planning on reaching the objective? First, we're gonna have to take that thing out. I've got your back, boss. Let's get to work. Everyone watch for hostile bioweapons. Roger. Okay. És hogyan? Made contact with a group of hostile bioweapons. There's more than we thought. Watch out. Roger that. Aimozik ez a gyerek? BSAA craft spotted. 2 guards. I can take them. Don't get cocky. Okay, megyünk tovább. Semmi különös, menjünk tovább. Hol? Oh. Oké, a falun keresztül megyünk. Hey boss, it's me. I'm at the location preparing for support fire. Might be a minute. Roger. Tundra here. Leaving some supplies in one of the houses, Captain. Help yourself. Oké. Kis lőszer. Ez tényleg vagány. Itt semmi nincs. Oké, gyerünk tovább. I can't let this mold spread. Erre sem megyünk tovább. Erről jöttünk, hát akkor a házon keresztül kell mennünk. Umberize, I need some backup. I see you. 200 to the point. Tiszta kód. Ja, csak ennek van sztoria. No offense. Az igen. Ki a tököm lövöldözik? Már bocsánat.
get eyes on you, boss. Keep moving. Target location. Damn, this is big. All right, Lobo. Marking the target. Roger that, boss. Hat. Takes a minute to target the point. Try and keep the laser on the thing. All right. Hang on. Roger that. Reloading now. Just a minute. This is Swarm headed that way. Ez a granyó, ez nagyon OP. Hűha. Okay. Jó. Ezt egyet lebontottunk. Mondom, menni kell tovább. Hát csak hova? Oda le kéne ugrani? Hát a jobb ötletem nincsen. I found a way down. I'm going in, the rest of you stay back. Captain, I compared the mold at the village with a sample from the bakers, and there's no sign of the genome editing we saw in the E-series. The stuff originated here. Okay. Starting the Mega Mycete, huh? Lobo, I got a tough guy here. I'm gonna need backup. Boss, you're on the ground. There's an opening in the roof. Use it. Okay, I'm moving out. Hold on till I get there. Hat. Hátba lőjük. Shit. Good. I'll signal with the locator. Break. Hát de hova? Ide.
I'll keep going. Rest of you, stay above ground. Dodge and roll? Hát igen. Csak ebben nem tudok dodge-olni. Vagy nem tudom. Lehet, én vagyok a béna. Ja, erre kell tovább jön. So if Miranda was the fake Mia, where's the real one? I doubt she saw any further use for her. I don't get any of this. How did Miranda even know Rose exists? A moldy little bird told her, maybe? We can figure that out later. Focus on the plan. I found it. It's the Megamycete. És akkor... Alpha to squad. I've located the Megamycete. So now we can end this mess after all. About damn time. And two explosives armed. There's enough there to blow the whole village sky high. Let's get out of here and blow the damn place. Not before I end Miranda. I'm not taking any more chances. I'm going in. Roger that. Standing by. Captain, I have eyes on Miranda at the ceremony site. Keep your distance. Do not move until I give the order. I know it's too late now, but we really should have told Ethan the plan. There wasn't time. We didn't expect Miranda to act so soon. Even so, you should have told him. Yeah. Okay, megyünk még először, megöljük Mirandát. This must be Miranda's lab. Okay. Brain functions surprisingly low. Na hát. Igen, ez a Moro. Hát tényleg nem volt egy agytörözt. Jó. Nem sok mindenre tudta használni. Oké, itt van a Dimitrescu. Brain functions normal. Végül is. Ja, és itt írja le, hogy milyen képességei voltak. Ja. Tehát, hogy vért kellett innia rendszeresen, meg emberi húst fogyasztania. Oké, akkor itt lesz Heisenberg, Karl Heisenberg. Elektromos szervei vannak, mint a rájának. Oké, és az, hogy ilyen mágneses dolgokat tudott végrehajtani. Hát igen, ezt is tapasztaltuk. És akkor itt lesz Beneviento. Több mentális betegséggel küzdött. Ugyanolyan, mint egy normális ember. Igen, és ezek a babái voltak a hát ilyen képessége, vagy nem is tudom, hogy mondjam. Jó. Na, mi van még itt? Ó, ő Mia, és a lány. Igen. Oké, itt a gyerek. Hát, itt nem tudom, mi történik. Mondom, nem sminkelik. Oké. A
itt végeznek valami kísérleteket. Ez valami hegymászó expedíció lehet. Lehet, hogy Evelyn volt, igen. Oké. Hát igen, itt írja le, hogy kutatta ezt a penészt, mold. Hát most jobban nem tudok mondani, valami gombaféle. Ilyen kipróbálta a vírust, próbálkozott vírussal is. És akkor itt ír valami vírust is. Ó, oh, igen, a vírus. És akkor itt írja az Umbrella Corporation-t. Oké. Okay. Így akkor Spencer, jaja. No way. Oké. Okay. Hát igen, így kötötték be a Umbrella Corp-ot végül is ebbe a sztoriba. Szerintem egy kicsit fölöslegesen, de mindegy, miért is ne. Kedves Éva, már 100 éve, hogy elvesztettelek a spanyol látha miatt. Ó, oh, és akkor ez a ceremónia, hogy föltámasztja Évát. Oké. Okay. Oké, okay, tehát tényleg ez a gombaféle az, ami ezt lehetővé teszi, hogy visszahozzanak embereket. Oké, és hát igen, itt keresett itt ebbe a faluba ilyen lakókat, hogy hát ha valaki alkalmas. És hát gondolom... Igen, majd a gyerek lesz a egyetlen alkalmas jelölt erre. Jó. Na, itt akkor nincs más. Jó, mehetünk tovább. Levertük a lakatot. Show me your hands. Oh. Umbrise, this is Alpha. Where is Miranda right now? Still at the ceremony site. Whatever she's doing, she's staying put. Hmm. God damn. It really is you. I'm glad you saved me. Why are you here? I was caught. Houston experiments. Wait, did you say Mia? Mia Winters? In the flesh. What's the situation up there? Kind of a war going on. Nothing we can't handle. Don't get distracted. Stick to the mission. I'm headed to the ceremony site. Wait. You can't leave me here. You promised, damn it. You said that you would keep us safe. We did everything that you asked. We moved over here, everything. And I didn't care. So long as we were together. So you tell me,
Where is my husband? Where is my daughter? Ethan is... he's gone. I couldn't save him. But I can save Rose. Valami történik. Come on. It's not safe here after all. What do you mean he's gone? He's dead. I'm sorry, Mia, but we have to leave. We have to destroy this village. No! You're wrong. I tried to keep this a secret, but... you don't understand how special he is. Mire gondolt? Hát... lehet, hogy bekente Fanny Steele-lel, aztán már jobban van. Hát kicsit kihűlt a helyzet. Hát valamerre elindulunk. Rose. Wrong. It wasn't Miranda. You were always dead. What are you saying? I can still... me? See? Miranda didn't kill you. You mean you didn't think it was weird? No matter how much you got hurt, remember. Three years ago, the Baker House. You were murdered by Jack. You died there. 3 years ago. That's impossible. No way. You shouldn't even be able to walk around. Quit messing with my head. You shouldn't be walking. Screw you! Itt mindenkinek beszól. What am I? Mindenkit elküld a fenébe. I did all that. Rose. Mia. I. Oh. A penis. Now do you get it? Your whole body is nothing but mold. egy nagy gomba vagyok. Family. No.
Rose. I have to save my daughter. You're already dead. Dead! I will save Rose. Hát Mirandát meg le kéne fújni egy kis szavóval. Szerintem az segítene. Na lássuk, mi történik itt. At last he awakes. Oh. Where am I? My carriage, Ethan. You were having a nightmare. A vándor cigány. Duke? Your battle with Heisenberg was a sight to see. But to think Miranda would show herself. How long have I been out? Not long till dawn. Duke, I need a favor. Take me to Miranda. I assumed as much and am already on the way. We should arrive shortly. Thank you. Addig ennék egy halat. But Ethan, are you sure of this? Your body is, well, falling apart. Yes. Foolish of me to ask. Speaking of foolish questions, who or what are you? Even I can't quite answer that. We're here. I owe you one. Mr. Winters, I'm afraid you can't return to your old world any longer. Are you ready? Yeah, I have to be. Okay. I gotta go. Get Rose back. Jó, hát... kéne lőszer. Bár lehet, hogy... fölöslegesen. Na mindegy. Oké. Okay. Jó, itt... Jó, volt itt nekünk kikészítve egy pár töltény. Úgyhogy akkor mehetünk. Éva a lánya. Jó, ez nem volt hirtelen világos, de oké. Okay. Oh, how I've missed you. What? My power is leaving me. Rose! Miranda! Interesting. Your body certainly isn't normal. Give Rose to me. Now!
You will see. Once I kill you properly, every- Get her, now! Bro! Van segítségünk. Ne, szétszakad. And you try to take it away from me. I will take what is due. My desires will be fulfilled. Okay. Rose is mine! What the fuck? You fulfilled your purpose, Mr. Winters. You disposed of my false children and awakened the glorious Megamycete. Now, please do not worry for little Rose. I assure you I'll provide her with true happiness. So now you can die peacefully and permanently. Közben nézem, hogy mit kéne lőni. You understand the love of a parent and a child. How can you deny me? Why the hell can't you realize Rose is my goddamn kid, not yours? Huh. Cease this foolishness. Shit. The Megamycete saved me from the pits of despair. It granted me this splendid power. Yeah, right. All it's done is drive you nuts. Mi a fene történik? Hold still. Én lövöm, ahogy csak sikerül. Oké. Now, Mr. Winters, I think it's time you left things in my hands. Rest now. The hell I will. Die, die, die. I will take back my daughter. I understand your feelings, Mr. Williams. True. But this is the end for you. If I combine Rose with a Megamycete, my daughter will be made manifest at last. I've waited a century. A century! All for this day! Hirtelen nem tudtam, hol van. Take any form I desire. A bird, a beast, a young wife.
Hát lassan elfogynak a fegyverek amúgy. Na, úgy tűnik kiirtottuk a penészt. És Rose. Hát igen, csak az a baj, hogy ugye mi is penészből vagyunk. Ethan! Ethan! Come on, Ethan. Come on, Ethan, wake up! Chris. Ethan. He did it. It's finished. I think we've finished each other. Ethan, we gotta move. Ezt föl kéne robbantani, nem? Keep moving, Ethan. There's a bomb in that thing that'll blow this whole village sky high. Hey, look at me. When I hit this trigger, we can't be anywhere near it. Ah, damn it. Mia's waiting for you. She's alive, you hear me? Alive. Mia. I'm so sorry. I love you. Keep Rose safe. Hey, hey. Hey. Tell yourself. Now come on, it's not that much further. Watch over her. Teach her to be strong. God damn. Goodbye, Rosemary. Ethan. És így visszacsoszog. Ott van a bomba benne. Get clear. No, we can't go, not without my husband. Mia,
Sit down and strap in. Not before you tell me where Ethan is. I know he wouldn't abandon us. Tell me what's going on. Where? Hát valahol ott. I told you to sit down. Where is he? Chris? What have you done? He's gone. I tried. He stayed so we could all escape. I'm sorry. Captain. You need to see this. BSAA didn't send soldiers. This is a bioweapon. What the hell were they thinking? Érdekes. Orders, Captain. Pick up the rest of the squad. Plot a course for BSAA Europe HQ. Someone's got to pay. Na. És itt a vége. Oké. Na, hát jó kis játék volt ez, azt kell, hogy mondjam. Egy tényleg klasszik Resident Evil, hát már úgy klasszik, hogy úgy nagyjából. Nyilván az alap fővonal az, ami klasszik. Persze itt azért kicsit más volt, mint a régiek. Ugye ilyen first person mód nézet volt, meg na mindegy, pár dologban azért különbözött, de az alapkoncepció ugyanaz. Jönni, menni kell, puzzle-öket megoldani, meg néha lövöldözni egy kicsit. Aztán van egy főgonosz, amit hát meg kell ölni. Nyilván jól bevált recept. Persze ez a first person mód, ez hát most kinek tetszik, kinek nem. Igazából a játékot szerintem el nem rontja, de valóban azért egy kicsit más, mint a ugye a külső nézetes. De mindegy, igazából tényleg a hangulat, meg ugye az alapkoncepció az tényleg az a szokásos Resident Evil. Semmi különös. Talán egy kicsit kevésbé volt ez félelmetes. Hát nem tudom, talán a legfélelmetesebb szörny az a hatalmas baba volt. Na mindegy. Lady Dimitrescu meg hát szerintem az ikonikus karakter lesz. Ha a Capcom nem aknázza ki még jobban azt a karaktert, akkor biztos vagyok benne, hogy ott őrültek dolgoznak. Én szerintem ő még vissza fog térni későbbi részekben. Jó. Elvileg, ha jól tudom, hamarosan jön ebből a DLC. Ha jól értesültem. És ott lesz egy pár változás is. Tán lehet TPS módban is játszani. Though had searched all day and at last arrived. With rampant rage, father fought the witch, while mother's loving touch shattered the dark enchantment. But the witch was strong, and father yelled, "Save our daughter!" So mother bore their child to safety as the forest was consumed. It's a story. Even now, the burnt forest is a grim reminder of father's sacrifice. To this day, any child who stares too long into the charred wasteland will be haunted by nightmares of getting lost while picking berries. Hello, my tea. Okay.
Hogy adtak-e valami indokot, hogy miért értek át first personre? Fú, hát ezt nem tudom megmondani. Azt nem tudom, hogy nekik mi volt az indokuk. Alapvetően szerintem egy-egy jelenet olyan, hogy mondjam, hatásosabb. Tehát amikor ott az elején a Dimitresznek a lányai, meg mit tudom, úgy belemásznak az arcodba, meg ilyesmi, az olyan hatásosabb szerintem. Meg egy-egy ilyen beszélgetés, párbeszéd, mit tudom én, olyan jobb. Nyilván amikor jössz-mész, puzzle-öket oldasz meg, szerintem mindegy, kvázi. Ugye talán amilyen nagy váltás, vagy más egy kicsit, a régi eredeti Resident Evil-ökben ugye a fix kamera nézet volt, és az adott egyfajta ilyen, hát kicsit olyan félelmetesebb, olyan nyomasztó hangulatot. Az szerintem hiányzik ezekből, vagy legalábbis másként van jelen. De szerintem ez inkább csak ilyen ízlés dolga. Nem mondom, hogy valamelyik rosszabb vagy jobb, más jellegű mindenképpen. De az, hogy ők miért értek át FPS-re, az nem tudom. Ugye már, ha jól emlékszem, az előző rész is az volt a hatodik, vagy hetedik? Már nem tudom, hogy azt hiszem a hatodik. Hát az előző, amelyikben ugyanígy Ethan volt. Na mindegy, a lényeg, hogy szerintem így is jó, így is élvezetes ez a Resident Evil. Én örülök, hogy azért úgy ezt tudtak már szakadni ebből az Umbrella Corpos vonaltól egy kicsit, mert hát szerintem az már úgy egy kicsit kifogyott így 4-5 rész távlatában már szerintem azt lerágták elég rendesen. De mindegy, én nekem tetszett ez a játék, én élveztem mindenképpen. Jó szórakozás volt ez a, hát 3 stream, azt hiszem. 3 vagy 4, valahogy így. Te nem szereted az FPS-t, aha. Hát igen, kinek mi, valóban egy kicsit más jellegű. De ja, általában, hát mondjuk ez nem tudom, RPG-nek azért nem mondanám. RPG-nek valóban jobban áll a külső nézet, mint a first person. Mondjuk ezt azért nem mondanám annak. RPG-nek. Hát mindegy, nehéz ezt már így kategorizálni. Jó. Horror faktort ez jobban átadja. Hát, igen. Meg ugye nem látsz magad mögé, meg körülötted, tehát hangokat hallasz, és akkor nem tudsz egyből, tehát picit más a perspektíva, más, hogy érzékeled a környező világot. Nyilván, hogyha külső nézetben vagy ott, azért látod, hogy mögötted mi történik, meg ilyesmi. Belső nézetben kicsit jobban lehet ezzel szerintem játszani. De mondom, ez is megközelítés kérdése. TPS mód nézetben is lehet azért, vagy hát ilyen third person nézetben is lehet félelmeteset alkotni, mint ahogy azt csinálták korábban is. Ugye a Resident Evil-ökkel. Jó, hát mondom, én nekem tetszett ez a játék. Nyilván technikailag teljesen rendben van szerintem, de hát ez azért a Capcomtól egy megszokott dolog. Ők azért nem nagyon adnak ki olyan játékot, ami egy nagy bukhalmaz. És itt se volt abszolút panasz rá. Tényleg mechanikailag rendben van. Vagy mi mechanikailag? Technikailag rendben van. Szerintem jól is néz ki. Nyilván itt, amit a én gépen bírt a stream, meg a 35 fokos belső hőmérséklet mellett, azt azért próbáltuk kihozni. Szóval szerintem jól is néz ki, tényleg így panaszt nem tudok rá mondani. Nyilván az, hogy mondjam, tehát nyilván ez a lövöldözés azért nem egy atomfizika ebbe a játékba. Persze a puzzle rész, menni kell, meg kell keresni a kulcsokat, hozzá eszközöket, ez tényleg olyan, mint amilyen szokott lenni igazából.
Hát a lövöldözés rész meg van, az kész. Látjátok, hogy nem agyaltam túl, kifejlesztettem a pisztolyt meg a shotgunt, azt azzal mentem és lőttem. Ennyi. Nem is emlékszem, hogy itt nehézségi fokozat van-e. Hát... tényleg nem emlékszem, talán van. De ha van is, akkor valamilyen közepesen vagy ilyesmi ment. Mindegy, különösebb kihívást nem jelentett, maradjunk annyiba. De nyilván ezeknél a játékoknál nem is a harcrendszer az, ami erős szokott lenni, vagy hogy mondjam, ami a kihívást adja, hanem inkább a puzzle része. Na lássuk, mi történik még. Village of Shadows. Ó, és akkor ő... Do you think the little boy will be able to touch the moon? Nobody can touch the moon, it's too far away. Wait, what if he has a rocket ship? Okay, then he can touch it, but it'd be very, very cold. Rose? Talán. You were being silly. I don't think the moon... Valószínű Róz. Hey Dad. Happy birthday. Sorry I missed last week. I have a lot of tests coming up. You know how it is. Talk of the goddamn devil. Duty calls. Yeah, I found her. Where else? Today of all days. We have a situation. You're needed. Evelyn. Don't you ever call me that again. Whoa. Whoa, it's just a joke, Rose. Hmm. I can show you things even Chris doesn't know I can do. Inasba tette. Stand down. I can handle it. Way to keep it together, Rose. You're a lot like him, you know. I know. Oké, tehát őt beszervezték valamiben, ami valószínű egy következő részbe fog kiderülni, hogy mibe. Ó, és akkor a Fater története ezzel lezárult. És akkor gondolom, majd jön a lányé. Oké. Na, results. Difficulty casual. Mindjárt megnézzük, hogy milyenek vannak még. Completion time 10 óra 21 perc. A new difficulty level is available. Unlock content in the bonus. Nagyon jó. Challenges. Movies. Van új fegyver. Az alábbi challenge-eket.
Oké, ez remek. Oké, jó. Jó, és akkor igen, itt lehet újat indítani. Hát igen, a casual ez a, az a casual. Igen. Tehát a legkönnyebb nehézségi fokozaton játszottuk. Jó, mindegy is igazából, mert nem is akartam olyan sokat szívni a lövöldözéssel. Szerintem a puzzle-ök meg ugyanilyen nehezek a nehezebb fokozaton is. Jó. Viszont én megköszönöm. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és végignéztétek velem ezt a játékot. Köszönöm, hogy kértétek. Tényleg én jól szórakoztam, szerintem egy remek játék, nyilván a maga kategóriájában, azért olyan sokat nem kell tőle várni, de amit tud, azt tényleg hozza és remekül hozza. Elvileg ebből hamarosan jön, hát én DLC-t olvastam, de hogyha nem, akkor ne kövezzetek meg. Szerintem arra is rá fogunk nézni, majd hogyha megjelenik. Idővel legalábbis mindenképpen. Okés. Na, én tényleg mára megköszönöm a figyelmet. A heti program kint van itt Twitch-en is, meg Discordon is. A holnap folytatjuk a Life is Strange-et, csütörtökön és pénteken pedig a Heavy Rain-nel fogunk játszani. Hát szerintem csütörtök pénteken végig is tudjuk játszani, mert nem olyan hosszú játék, de meglátjuk majd, ahogy sikerül, hogyha nem, akkor jövő héten fejezzük be. Még egyszer köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és köszönöm szépen, hogy végignéztétek velem ezt a játékot. Én kívánok nektek további szép estét, és kellemes hetet. Na, sziasztok!